Üdvözlök mindenkit a mai beszélgetés alkalmával, nézzük is meg, miről fogok beszélni. Egy képfagyasztás állókép effektust szeretnék bemutatni. Miért? Mert egy fizetős videóvágó bemutató videójában láttam, és felmerült bennem a kérdés, hogy ezt tudja az én általam használt ingyenes és kedvelt videószerkesztő duo, azaz a KDN Live és a Cinelera. Tudja? Igen, tudja. Természetesen. Ha igen, mennyire egyszerű, vagy összetett ezt megvalósítani? Nagyon egyszerű, semmi extra dolgot nem fogunk csinálni. Természetesen az ihletet adó videó linkjét betettem a leírásba, ha van kedvetek, nézzétek meg. Hát álljunk is neki, én egy lovas videót választottam, gyakorlatilag ezt érdemes megállítani, és jól be lehet mutatni azt, hogy hogyan lehet, illetve véleményem szerint hogyan érdemes megállítani egy képet, kimerevíteni. Nyilvánvalóan mindenki ismeri, tévéből, mozikban, egyebekben egy akció megállítása nagyon hatásos tud lenni. Nézzük is meg, jelöljük meg, ahol meg szeretnénk állítani a képet, hát egy kicsit itt, ahogy átugorja, és ebbe a pontba szeretném megállítani. Én ide beteszek egy jelölőt, egy akármilyen jelölőt, a legtöbb rendszerben, legtöbb videóvágóban vannak ilyen jelölő dolgok, amivel meg tudod jelölni, hogy hol szeretnél valamit tenni. Belenagyítunk, és én azt mondom, elvágjuk. Elvágjuk, és egyet léptetünk egyik irányba, véleményem szerint előre, egyet léptetünk, megint belenagyítunk, jól belenagyítunk, és szintén elvágjuk ennél a pontnál, és keletkezett egy darab mini kis kockánk, azaz egy merev képünk, amivel mi tudunk dolgozni. A következő gondolat természetesen az, hogy ezt meg kéne állítani, és így maradjon. Nyilvánvalóan meg lehet csinálni, hogy kiemeled a videót, ezt odébb húzod olyan távolságra, ameddig a merev képet, az állóképet szeretnéd látni, és akkor ezt megpróbálod elhúzni, mármint kitágítani errefele, de az igazából nem lesz jó nekünk, mert mozgóképet ad, azaz a videó végének a húzása gyakorlatilag nem oldja meg a problémánkat, ami elég kellemetlen, de logikus dolog, hiszen videóvágónál, ha a videó végét, elejét mozgatjuk, akkor vélhetően a videóképnek a hosszát szeretnénk meghosszabbítani. Hát menjünk is vissza az eredeti helyzetbe, és keressük meg az effektusok között a fréze elnevezésű frigider gondolatra hajazó dolgot, és ráhúzzuk az effektust az egy darab kockára, amit itt kijelöltünk, majd utána húzzuk, és lehet látni, hogy nem változott meg a kép, az elején is ugyanott áll, meg a végén is. Olyan hosszúra húzzuk ezt a kimerevített képet, amit az effektus kimerevített, amilyenre szeretnénk, és hozzáillesszük a másikat. Én azt szoktam csinálni, hogy beteszem az adott videósávba, arra a szallag részre beteszem, hogy nehogy véletlenül hosszabb legyen, átfedés legyen, vagy egyéb, vagy ne pontosan illeszkedjen, így egymáshoz igazítva meg is nézhetjük az eredményt. Kinagyítom a nézőképet, elindítom, és mozogaló, és megáll. Feliratot, beszédet, egyebet be lehet illeszteni, és amikor eléri a merev kép végét, abban a pillanatban el fog indulni. Látható volt, nem egy nagy dolog, könnyen elkészíthető. Nyomjuk is össze ezt a videót, le is állítom, és még egy megoldást szeretnék mutatni. Nyilvánvalóan ezeket szépen kitörölgetem, mert ugyanaz igazi, hogy az eredetit látjuk, ráhúzzuk a vágósávra, oda illesztettem be természetesen, ahova akartam, megnézzük, hogy nagyjából igen, ugyanott van a jelölőnk, és mit lehet csinálni. A következő gondolat egy picit haladóbb gondolat, mert itt már nem a videót fogjuk megállítani, hanem a videóról csinálunk egy darab képet, arról a pillanatról, amit merevíteni szeretnénk, és azt tesszük be az előzőekhez hasonlatosan a videósávunkba. Hát nyilván itt szeretnénk megállítani, rákattintasz, és van olyan, hogy extract frame, tehát a képet, azt a kockát kiextraktáljuk, kivesszük belőle, nyilvánvalóan két lehetőség van. Az első lehetőség, valahova azt a képet lementjük, illetve a projektbe is beillesztjük rögves azt a képet. Én ezt szoktam használni, rákattintunk, és mentjük,
És rögves meg is nézzük, hogy a Project Beam-be ott van a névtelen kép, nem adtunk neki nevet, nyilvánvalóan ráhúztam a videóra, itt elvágom, itt pontosan elvágom, erre nagyon kell figyelni, hogy pontos legyen, a kép hosszát olyan hosszúra állítjuk, amilyenre szeretnénk, és betesszük ide az állóképet. Ez nagyban hasonlít az előzőhöz, az eredménye is ugyanaz lesz, csak itt egy képpel, ott pedig egy effektussal variáltunk, és úgy oldottuk meg a feladatot, beállítjuk ide előre, kinagyítom a nézőképet, és elindul, rákattintva elindul, megáll. Itt már nem a videó állt meg, hanem egy merev képet, egy statikus PNG képet illesztettünk be. Logikus elgondolás volt, és mind a kettő hasonló megoldást készít. Gyakorlatilag a képbeillesztés valamivel gyorsabb, hogyha az embernek megvan az a gyakorlata, hogy villámgyorsan kimenti, extraktálja azt a képet a projektbe és ráhúzza, a másik pedig egy effektus megoldás. Véleményem szerint a második kényelmesen használható, az első is természetesen, ahol effektust használsz, az is megoldás lehet. Ha sok ilyen van, akkor érdemes véleményem szerint a képet használni, mert akkor nem egy effektust fog lerenderelni a gép, amikor menti a fájlodat, a kész állományodat, hanem csak a képnek a kép részét fogja, mint nulla változást mutató képkockát berakosgatni, és valamivel gyorsabb. 1-2-3 másodperces pár darab ilyen kimerevítés, nyilvánvalóan nem az összes kockát szoktuk így kimerevíteni, az bizony teljesen mindegy. Azaz, meg tudtuk oldani egy ingyenessel, egyszerűen. Ahogy lehet látni, egy másik videószerkesztővel is kipróbáljuk, ez a Cinelera, már bemutattam, eléggé megkedveltem ezt az eszközt, nagyon szépen lehet vele dolgozni, most az effektet fogjuk megnézni, dolgozik-e és hogyan ezen a rendszeren. Hát előkészítettem, megvan a kép, a nézőkép, a vágósávon ott van, elvágjuk, ahol kell, majd egyet léptetünk előre, hátra, teljesen mindegy, gyakorlatilag egy léptetést teszünk, és megint elvágjuk. Azaz lehet látni, illetve sejthetitek, hogy melyik metódussal, melyik lehetőséggel fogunk dolgozni. Nem képet szerkesztünk be, hanem a fréze, azaz a fagyasztásos effektust fogjuk rátenni. Hát természetesen első körben én ezt jól elhúzom odébb, hogy lehessen látni, hogy bizony itt van hely, itt van az elmozgatható, levágott darabunk, aminek van egy eleje, egy vége, erre rá fogjuk tenni a videó effektust, megkeressük, fre, és meg is van, rátesszük, rákattintunk az effektusra, be van kapcsolva. Lehet látni, hogy be van kapcsolva, ez fontos, mert nem mindegyik effekt fog azonnal bekapcsolódni, majd kinagyítjuk, illetve meghosszabbítjuk. A végéhez megyünk az egy darab effektusunknak, és elkezdjük húzni. Azért nem mozgattam el nagyon az előzőtől, mert itt nagyon fontos, hogy ne legyen közte még véletlenül se egy üres hely, belekicsinyítek, és eltoljuk a végét olyan hosszúra, amilyenre szeretnénk, és megint egy kicsit beletolok odáig, ameddig nekem kell, gyakorlatilag ennyi, itt szeretném ezt az üres helyet eltüntetni, megjelölöm. Ez egy módszer, én ezt szeretem, az elejét és a végét. Lehet látni, hogyha a vége közelére kattintok, megjelenik a nyíl, és oda tudjuk tenni azt a kis jelölőt, és kitörlöm. Ez a legbiztosabb, van 1001 egyéb módszer is, de én ezt használom, ide megyünk az elejére, kinagyítom, és elindítom, és lehet látni, szépen megáll, megáll, ugyanúgy, ahogy az előbb kívántuk, és elindul, ahogy az előbb is kívántuk, és nagyon szépen tudunk vele dolgozni. Jelent gondot? Nem. Az effektus önmagában nagyon egyszerű, nem kell vele semmi más csinálni. Kivágod, ami kell, egy kockát. Ez a legbiztosabb, és akkor nincs véletlenül olyasmi, hogy esetleg a vége lesz lemerevedve, az effektus megalkotója, elgondolója szerint az első kocka vagy az utolsónak kell lemerevedni. Teljesen mindegy, egy kockánál nincs ilyen probléma. Az egy képkocka ki lett jelölve, ki lett vágva, és utána
olyan hosszúra húztuk, amilyenre akartuk. Hát köszi szépen, hogy meghallgattatok, és remélem észrevettétek, egy ingyenesen beszerezhető, professzionális szintű szerkesztőprogrammal, akár a KDN Live-val, akár a Cinével, hiszen ezt az effektust is el tudtuk készíteni villámgyorsan. Köszi szépen, sziasztok, sziasztok!